Luklában vagyunk, egy kis hegyi faluban, Katmandútól északra. Innen indul a világ egyik legszebb túrája, az Everest Base Camp Trek. A túra 120 km, innen 2800 méterről fölmegyünk egész 5600-ra, és onnan vissza ide. Lukla a világ egyik legveszélyesebb reptere, gyakoriak a balesetek. Edmund Hillary építette 1964-ben, hogy 40 percre lehessen rövidíteni a legközelebbi közúttól ide vezető egyhetes gyalogtúrát. A gyalogút először alpesi jellegű tájon halad. Erős napsütés, illatos erdők, a mély völgyben zugó Dudh-Koszi folyó és függőhidak minden mennyiségben. Gyakori a dugó a hidakon a karavánok miatt, mindenki szállít, mindenki elad ezt-azt, mindenki vendégül lát. Méterenként kisboltok, teaházak, hegyi vendéglők, lodzsok, megy a biznisz, aki itt lakik, a turistákból él. Márpedig a biznisz egyre jobban pörög. A 2000-es évek elején évi 20 000 turista fordult meg az Everest alaptáborig tartó túraútvonalon, ma már 50-60 000. Egyre többen akarják látni testközelből a Föld legmagasabb hegyét, végigmenni a világ legszebb túraútvonalának tartott Base Camp Trekken a nagy hegymászó hősök nyomában. A solo trekking and team group trekking is different. If you are like solo, then if you have some problems, then is nobody to help you. Even if you are with a guide, it's better at least 2 people. Félúttól megváltozik a környezet is. Egyre kevesebb növény, egyre kisebb falvak, de bennük egyre több a vendégház. A standard szállás nem túl kényelmes, még fűtés sincs, de egyre modernebbek és komfortosabbak épülnek. Ez egy átlagos reggel, egy átlagos szobában, az Everest trekken. A kilátás gyönyörű. Szemben az Everest csúcsai. És amit látszik, roppant hideg van éjszaka. Ez már Tengboche, az ősi kolostor környéke. Innen már magashegyi a környezet. A különlegesség, hogy úgy túrázhatunk 4000 méter magasan, hogy körülöttünk még egy alpoknyi magasságban csúcsosodnak a hegyek. A bivajokat, szamarakat idefent a bundás jakok váltják. A jak veszélyes, mert a jak nem áll meg. Amelyik túrázó az ösvény rossz oldalára húzódik, könnyen a szakadékban találhatja magát. 4000 méter fölött a legtöbben már érzik a magassági betegség tüneteit. A fejfájás már mindenkinél jelentkezett, többeknél jelentkezett étvágytalanság, hányás, a hasmenés is. Ez odáig fokozódott, hogy már 3 emberünket elveszítettük, akit 2 helikopterre kellett levinni, 1 pedig lejjebb kellett kísérni. Általában azt szoktunk mondani, hogy 1000 méterenként legalább 1 literrel kell növelni a napi folyadékbevitelt, tehát most már 4000 fölött vagyunk bőven, lassan 5000, tehát napi 4-5 liter folyadékot be kell vinni. A helikopteres mentés olyan jó üzlet, hogy néhány éve a panziósok összejátszva a mentősökkel kicsit rá is segítettek, hashajtót csempésztek a túrázók ételeibe. Idefent amúgy is érdemes megválogatni, mit eszik az ember. Kicsit fapados az étkezésem, reggelire kása, vagy valami tojás, elég guszta, ebédre sült rizs, estére pedig valamilyen leves. Így jövök ki körülbelül 2000 rupiából, ami 5000 forint naponta élelemre. A Khumbu-gleccser moréna törmelékén botladozva közelítettük meg Gorak Sepet, a Föld legmagasabban fekvő települését. Innen 2 irányba lehet tovább menni, fel a Kalapattar 5400 méter magas csúcsára, ami egy természetes erkély a Mount Everestre. Innen látszik a legjobban, ez a legmagasabb pont, ahova még fel lehet mászni hegymászó engedély nélkül.
A másik irány a túra végpontja, ez az Everest Base Camp, azaz a Khumbu Gletscher mozgó jegére épült sátortábor. Ebből a táborból indulnak az expedíciók a világ tetejére. A csúcsmászás hétköznapi embernek nehéz és drága, az ár 6 millió forinttól akár 20 millió forintig is terjedhet. A hátam mögött az Everest alaptábor, ahonnan a hősök és a vastag pénztárcájúak elindulnak meghódítani a Mount Everest. Én eddig jöttem, nem megyek tovább, mivel nem vagyok se hős, se vastag pénztárcájú.